RTA review-t ígértem még nektek. Ő az. Most itt van. Hát akkor szedjük és szét, és nézzük meg, hogy is működik. Na jó, nem, csak vicceltem. Na sziasztok! Szét is szedtem a kis dwarfot, de elkészítettem a kis dobozkáját is. Na most egy ilyen kis, akkor megvesszük, gondolom senkinek nem kell bemutatni, ilyen kis jelentéktelen kis dobozba fogjuk kapni az egészet. És itt van rajta a sorszám. Nos, az a sorszám egyébként megtalálható itt a kis bázisunk. Kicsit csillog-villog a drágám. Most itt a kis bázisunk és a sorszám. Ez megtalálható itt is. Dwarf RTA. Ez még az első szériás. Ott van. Fókusz. Az első szériás. Mindegy. 80, itt van. Sorszám 81. Széria 1. Hát ez nekünk a bázisunk. Ez így néz ki. Gyönyörű szépen meg van munkával, drágám. Tényleg. Itt van a levegőző. Várjunk egy kicsit. Ez lesz itt nekünk levegő beömlő nyílásunk itt. Ezen fog befele áramolni nekünk így a levegő. Ott középen pedig a középérintkezőnek a csavarja. Na. Szóval úgy fogom bemutatni, hogy közben rakjuk össze, jó? Lássátok, hogy mi miért van. Nem fog nagyon mindent elmondani, mint a többi videóban, de megpróbálom úgy, hogy a napi problémákat azért ki tudjátok kiszöbölni. Nos, van itt nekünk egy ilyen kis betétünk. Ezen van a pozitív lefogató húzalrögzítő oszlop, a középső csavarnak a helye, a középérintkező ott fog becsatlakozni középen. Nos, ezt ide kell nekünk berakni. Itt a helye. Vigyázzunk, mert egyébként berakhatjuk így is. Nem lesz semmi probléma, tudjuk így is használni, csak olyan irdatlan hangos lesz, ami bejön itt a levegő, mindjárt az oszlopnak nekiütközik, és nagyon hangos, szörcsögős hangja lesz. Na, tehát így rakjuk vissza. A pozitív oszlop ne legyen a légáramlás útjában. Aztán erre fog nekünk rájönni ez a bázisunknak ez a felső fele, amiben van a másik oszlopunk itt. Ez lesz nekünk a másik oszlopunk, ugye itt filmünk majd fel az a pozitív, és van itt nekünk 3 furatunk. Ezeknek itt mind szerepe lesz. Na, összerakom, és akkor meg is látjuk, hogy mi is a szerepük. Az a jó egyébként, hogy ilyen kis csavarjaik vannak, mindegyik imbuszos, vagy. Mindegyik ilyen kis imbuszos csavar, és minden egyes csavar egyforma, illetőleg a középérintkező csavarja, az kicsit jobban le van kerekítve, kicsit kúposabb. Gondolom azért, hogy ne piszkálja a módnak a középérintkezőjét. Visszatekerjük a középérintkező csavarját, és rátesszük ennek a bázisnak a másik felét. Arra ügyeljünk, hogy ebben van egy kis szigetelés. Fókusz. Na, ez az. Itt körbe van egy kis szigetelés. Azt azért rakjuk vissza. Az legyen benne a történetben, jó? Nos, amikor ez megvan, akkor fogjuk. Az egyik csavarkát betekerjük a helyére. Mégpedig len azt,
amelyik arra az oldalra tekerjük be, ahol kisebb a ugye. Na. Mutatom, hogy milyen a kiképzése a bázisnak. Mutatnám, ugye? Ez az. Na, itt látszik, hogy itt sokkal jobban ki van marva ezen az oldalon, nagyobb a kimarás, mint ezen az oldalon. Ez azért van, mert itt csupán a csavart kell betekerni, ami összerögzíti a bázisnak a felső dekkjét az alsóval. Viszont ide fogjuk tudni beletenni a szűkítő betéteket. Na, itt meg is van, én 1-2-essel használom, ugye lehet venni különböző méretű szűkítő betéteket, ezeket 1/5-ös, azt hiszem 1/5-ös, 1/8-as és 2-es talán. Nos, mikor ez megvan, befókuszáljuk a bázist, és betesszük ide a kis betétünket. Így. Így. Remélem, hogy látszik. Itt van benne is. Ez a szűkítő betét, ez lesz itt a középső levegőzőnk, ez 1,2 mm, látszik, hogy kicsit kotyog. És ide fogjuk betenni a másik kis csavarkánkat, így, amivel ezt a szűkítő betétet fogjuk rögzíteni a helyén. Úgy. Nem kell szarrá tépni a csavarokat, csak finoman. Mikor ez megvan, akkor szépen betekerjük a kis húzalrögzítőket a helyükre, finom motorika 0, meg azért egy kamera alatt is elég gyönyörű dolog ezt megoldani. Na, menj a helyedre. Na, várjatok srácok, ezt így kijövök a kamera alól inkább. De kicsit egyszerűbb tekergetni a csavarokat. Másik. Na. Tehát a bázisunk, mikor összerakjuk a kazánt, így fog kinézni. Egyik húzó a rögzítő csavar, másik. Ezt nem húztam meg, hogy alá megy még a tekerésünk. De látszik, hogy itt elég szép nagy helyünk van. Viszont itt ugye nem túl nagy. Ide ilyen Clapton coilokat, meg ilyen szarakat nem fogunk tudni berakni. De úgyhogy én 2-es magra szoktam tekerni, az úgy kényelmesen elfér. Nos, erre fog nekünk rájönni a kazánpalástunk, ami így néz ki. Így. Ez jelentősen leszűkíti a teret, és egy óri gyűrűvel csatlakozik. Azt tetszik nekem ebbe a kis kazánba, hogy nem kell itt össze-tekergetni minden szart, hanem csak mindent így fogunk, így bepattintunk a helyére, így. Pok, kész. Benne is van a helyén. Nem kell tekergetni, össze-vissza nem kell érni. Igen, jól látszik, igen, csak hajaz a szubtankra. De én mikor először megláttam, én az egyből az jutott eszembe, hogy hát ez egy szubtank RBA. De azért mégse az. Ugye ez Typhoon rendszerre épül, ugyanúgy működik, mint a Typhoonok. Ez a kis kazán, a gőzök is ugyanolyanok, nem ugyanolyan, megközelítőleg olyan sűrűségű,
töménységű gőzt kapunk, és hozzá egy nagyon jó ízt. Szóval azért ízben a tájfunokat én azt gondolom lepipálja. És akkor a kis kazán tető is szépen egy ilyen ógyűrűbe, csak a helyére kell pattintani és kész. És jól látszik, hogy itt is egy ógyűrű fog tömíteni nekünk, majdan rátekerjünk a tankunkat, ami így néz ki. Ez egy 5 millis tank, ez azt hiszem PMMA palást, ami igencsak jól bírja mindenféle leveseket. Ezt még így pluszba szét lehet tekerni az egészet, csak most én nem gondoltam, hogy ezt is meg kell mutatni, hogy tekerjük szét a palástját. Na, fölülről, ha belenézünk, akkor meg a Geni tank jut eszünkbe, ugye, meg a Dwarve, meg a társai. Na most az ógyűrű, amit mutattam, az itt fog nekünk letömíteni gyönyörű szépen, és ezen az icipici kis lukon fog nekünk följönni a gőzünk. És kapunk hozzá még egy ilyen kis drip tippet. Ez Teflon drip tip. Az egyes szériás, az első szériás Dwarvertiáknak, annak ilyen drip tipük van gyárilag, a kettes szériásoknak pedig egy kicsit szűkebb. Ugyanez nagyjából ugyanez a forma, csak maga a drip tip egy kicsit szűkebb, nincs ilyen átmérő. Kicsit összeszűkítették ezt az átmérőt, ami nem is probléma. Nos, hát nagyjából ennyi. Ezt összetekerjük, és mindjárt ugye ilyen összetekert állapotban. Így. Igaz, itt lehet összetekerni, csak mivel száraz az ógyűrű, ezért nem szoktam így szárazon tépegetni őket összefele. És ide jön be nekünk két ógyűrűvel rögzül a drip tip, és ennyi. Mindjárt adok nektek méreteket. Na, miért is jobb ez, mint egy Typhoon GT? Ha már az a rendszer, miért nem azt használjuk? Hát például azért, mert ennek a kazánnak a magassága drip tip nélkül 38 mm, ha össze van tekerve. Azért a Typhoon GT köszönő viszonyban sincs ezekkel a méretekkel. Drip tippel együtt 55 mm. Gyerekek, ez rohadt pici, és elfér benne 5 mm. Ami azt jelenti, hogy reggel megtöltjük, és egész estig szépen lehet vele vépelni. Az átmérője pedig 22 mm. 22-es kazán, ez például egy iStick pikóra is, és egy akármilyen kisebb módra ráfér. Ugye az H Pro-nak van most ez a 101-es, Dani klónja, arra is tökéletesen passzol. Zsácok, ez a kazán kitűnő választás lehet azoknak, akik szeretik a Typhonokat, akik nekik kicsit elegük van már a klónokból. Már arra gondolok, hogy bocsánat, egy kicsit fáradt vagyok. Na, arra gondolok, hogy ugye a klónoknál sok a menet probléma, nincsen rendesen kipolírozva a menetek. Ennél ez ilyen probléma nincs. Itt nem kell játszani, hogy most így tekerem oda, meg hogy tekerem oda ezt. Oda teszed, rátekered, és már fog a menet egy fél fordulattal, és fogod és összetekered. Na, most mindjárt megtekerem, és akkor jövök vissza, és kicsit beszélgetünk róla. Nos, úgy döntöttem, hogy inkább csináljuk azt, hogy ugyan beletettem a tekerést, de wattázást megpróbálom így megmutatni nektek, jó? Mert volt ez azért kérdés egy-két embernek.
Nos, ugye igen nagyok a húzallefogató csavarok, ugye húzalrögzítő csavarok, és ez azért jó, ez alól nem fordulnak ki a húzalok, mikor meghúzod. Ez tényleg tökéletesen fog, tökéletesen tart. Azért látszik, hogy nem designerek készítették ezt a kazánt, nem a külcsényre mentek rá, hogy jó nézzen ki, meg világítson, meg fasza legyen, hanem tényleg azért egy jól átgondolt, jól használható kazánt kaptunk a Alberti a személyében. És nem azért dicsérem, mert dicsérni kell, mert ez az első olyan kazánom, amit megvettem, és azóta nem jutott eszembe az, hogy kéne valami mást venni. Máshogy nem tudom én ezt elmagyarázni. Ennyi. Nos, úgy néz ki a történet, szokásos. Ott a kukac. 2-es magra, tekertem most 10 menetet. Volt a kukacba a helyére, szépen behúzzuk. Na most, amire ügyelni kell. A 70-30-as leves szívok, látszik, nem úgy vattázom, mint a Blackie, hogy egy kicsit húzza a tekerést magával, hanem simán csúszson benne a vatta. Ebbe a kazánba én úgy vettem észre, hogy ez különösen fontos. Egyáltalán nem kell bele sok vatta, szóval úgy vattáz meg, hogy amikor levágod a vatta végét, hogy na, ez kb. Jó lesz, mert így szoktam meg, na akkor még egy kicsit rövidebbet, jó? Nem tudom máshogy elmagyarázni. Visszarakjuk az oldalsó kazánpalástot, így. Beállítjuk, én beszoktam állítani a furatok, itt a furat, ez fusson ezzel a vonallal. Így. Kicsit széthúzkodjuk a vattát, ezt mindig szét szoktam, egy kicsit föl szoktam villazítani. Valahogy így, ha látszik, nem most látszik, valahogy így. Nos, most megfogjuk és levágjuk a vattának a végeit. Na, körülbelül, nem tudom jobban elmagyarázni, vagy megmutatni, hogy hol. Hát ez nincs egy centi, körülbelül, mint ez a kazánpalás magassága így kívülről, annyit hagyjunk rajta. Jó? Mikor ez megvan, akkor szépen ezt így fogjuk és behajtogatjuk ide. Szoktam ehhez használni én még egy csavarhúzót. Fókuszálj! Ez az. És szépen vattát beigazgatjuk ide, feltéve, ha nem kamera alatt dolgozunk, ugye? Mondom, nagyon-nagyon-nagyon kevés vatta is elég ahhoz, hogy ne folyjon ez a kazán. Ez nem fog folyni, kevés vattával sem, ne aggódjatok. Másik felét is megcsinálom. Hogyha netán mégis valakinek folyna, akkor az túlzásba esett, és ez tényleg nagyon kevés vattát rakod bele. Mondjuk én japán vattát használok, ezt ajánlom ebbe is. Minden kazánomban azt szoktam használni. Vannak ezek a különböző csodavatták, van, aki szereti. Arra vigyázzatok, hogy van köztük olyan, ami nagyon lágy. Nagyon lágy, és nem fogja megfogni neked a likvidetet, azt egy kicsit vastagabban kell rakni. De ezt majd kitapasztalod magadnak. Én japán vattával csinálom, japán vattából alig kell bele valami. Na, most amikor megvan a történet, akkor ha befókuszál ez a szar, úgy, nagyjából így néz ki. Én így szoktam, és félben feszüljön neki ezeknek a furatoknak itt a vatta. Ha az utána neki feszül, itt már neked be nem fog folyni a likvidet. Nos,
Megnedvesítettük a vattát, igen, redasztert használunk. Ugye ez az éltető zamat, kicsit megfejtem magam. Így szépen megnedvesítjük, hát az alja nem nedves, de mindjárt rátekerjük a tankot és az lesz. Na most szépen, mikor ez megvan, akkor felhelyezzük a kazán csimnit, vagy miről hívjuk csimninek, és kész is van. Na most fogjuk szépen, összetekerjük a kazánt, és akkor jövök, és egy kicsit beszélünk róla. Nos, itt is vagyunk, összetekertük, itt van, működik. Azért csináltam most erről egy olyan videót, ahol meg is tekerem, mert múltkor valaki hiányolta. Én azért tartom ezt feleslegesnek, mert én minden kazánomat ugyanúgy szoktam megtekerni. Egyetlen egy volt ez a kivétel, ez a Digiflaven Sirén. Én nem szűkítettem őt meg, és ehhez mértem, ugye kellett be legalább egy 3-as magra kellett tekernem. Így is használható volt, jó volt. Na szóval mindegyiket ugyanúgy szoktam használni, sőt, nagyon sok kazánomat át is szoktam alakítani, saját szám íze szerint. Ez azt jelenti, hogy szűkítem, minden elérhető módon megpróbálom úgy belőni, hogy az én ízlésemnek megfeleljen. Itt nincsenek szabályok, lehet alkalmazni roncsolásmentes dolgokat, amivel szűkítheted. Még azt hiszem, Danonnak még sikerült az amidot is leszűkíteni, pedig az nem egy egyszerű mutatvány, mert ugye ott nem egy központi levegőző van. Na, megtekertük, bevattáztuk, kicsit hagytuk, hadd így át a lötyit a vatta. Nézzünk, ez 1,6 ohm lett, egy 10,5 watton megnézzük, mit művel. Na, szerintem ez elégséges. Az íze kiváló, a gőzét, mint ahogy látjátok, egy ilyen bő, vastag, zsíros gőzként tudnám jellemezni, és mutatom közelről a hangját. Szinte nullával egyenlő. Kicsit lehet hallani, ahogy súhog be a levegő is kész. Na most, hogyha az elején, amit mutattam, a pozitív oszlopot fordítva rakott be, akkor aztán lesz olyan hangja, mint a szélviharnak. Úgyhogy ennyi, amit el tudtam róla mondani. Bevattáztuk, jó megkóstoltuk, nagyon finom. Ez minden kazánomhoz képest az eddigi legjobb ízű, és egyben ez hozza a legjobban ezt a szent háromságot, ugye íz, gőz, TH. Nem tudok többet mondani róla, rosszat nem tapasztaltam, kényelmetlenségem nincs vele, minden úgy van rajta kitalálva, hogy ez a napi használatban ez kézenfekvő legyen, egyszerű, és ne legyen problémás. Köszönöm szépen, remélem, hogy tetszett a videó, immáron akkor ki is fogytam a kazánjaimból, ha esetleg szert teszek majd 1-2-re, akkor lesz belőle bemutató. Addig is én várnám az ötleteket tőletek, srácok, hogy mivel is foglalkozunk, miről is beszéljünk. Gondolkodtam egy olyanon is, hogy ami nálam van koncentrátum, azokat is szépen sorban megmutattam, hogy ez egy ilyen, én ezt tapasztaltam, ezért ízlik, ezért nem ízlik, szerintem ilyen az íze. Ha erre van igény, akkor kérlek szépen, hogy itt a videó linkje alatt, vagy akár a Facebook oldalon majd csinálok szerintem ehhez egy bejegyzést, és ott lehet jelezni, hogy van-e rá igény. Na, köszönöm szépen, sziasztok mindenkinek,
további jó gőzölést!